És most itt anya adott magyar. Helyezem a... Sokan nem egy rendhagyó programot csinálunk, hanem teszünk egy kedveteket, egy kis körutazást itt a településen. Szépen járjuk mind a 3 település részünket, közben majd mesélek nektek. És akkor szeretettel üdvözöllek benneteket a Badacsony-Győzős fedélzetén, megkezdjük utazásunkat a történelmi Badacsony szőlő és borvidék felé. Először is engedjétek meg, hadd mutassam be itt a park szélén feleltett borkapon vezetességet, amit a jobb oldalon látható. Ezt a Borászka Turisztikai Egyesületek közösen állították. Ezzel kívántak kedveskedni Badacsony-győző vendégeinknek, akik stílusosan ezen a kapun átjöveteltük meg első lépéseiket, szőlőültetvények, illetve a Badacsony egy meghódítás irányába. Hát részben mi is ezt az utat fogjuk végigjárni, az út folyamán én foglak benneteket kalauzolni, mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok! Szerencsétek van, megúsztátok az esőt, mert még egy órával ezelőtt szakadt, úgyhogy gondolom akkor hajón voltatok, vagy a vasútállomáson, nem tudom melyik részen lehetetek. Ott is esett? Itt is, sajnos itt is esett, de hát végre kisütött a nap. És egy pár gondolatot településünkről, mely 1000 éves múlttal büszkélkedik, 2004-ben szerezte meg a városi rangot. Azok érdekessége talán az ország egyik legkisebb üdülővárosában élhetünk a maga 2200 állandó lakójával, ennek száma nyarat eléri ennek több tízszeresét, és az ide látogató több ezer vendég 3 település részet tölteti el, megérdemeltő lesz szabadságát pihenő idejét, mind a város közigazgatás központjában Badacsony-Tomajon, a turisták által legismertebb, legkedveltebb Badacsonyba, nem utolsó sorban egy kicsit csöndesebb, nyugodtabb környezetet található Badacsonyosan, a lakópihenő nyaralóvezető részeket találunk a szőlőültetvények gyűrűjében. Ugye a településünk a Szőlő és a Bor nemzetközi városa címével büszkélkedett, ezt 1972-ben Párizsba adományozták településünk delegációjának, ezzel kívántak elismerni borászai áldozatós munkáját és remekebb érdemekebb boraikat, akik a jövőben is mindent megtesznek annak érdekében, hogy a rangos kitüntető elismerésnek megismereljenek. Ugye ennek ékes példája a múlt éppen a badacsonyi kékkenőt, ugye ez egy borfajta, hungarikummal választották, ugye ez is egy elismerés ugye a borvidék számára. Ugye maga a településünk 9 km parcikasszal büszkélkedhet, ennek számát javarészt nádasok borítják, szegélyezik, ami nagyon fontos a Balaton élővilága, a víz minősége szempontjából. Számos halfauna, víziszágra sülő, lakóhelyet, szaporodási helyet, búvelyeket szolgálnak ezek. Nem csak híres testők, gyilkosebb vadászok, hanem számos helyi és ide látogató horgász turista is vadászkör lelkesen. Teszik ezt partról, csónakból, stégről, vagy akár vitorlásról, legyen ez egy kapitális méretű harcsaponyba, csuka vagy a Balaton királya sülő, vagy más egyéb keszekfélék kapaszkodunk. Tehát mi nem csak pecázni lehet a Balatonon, hanem bizony vitorlázni is. Úgy jobb oldalon a jachtunkot láthatjuk, ahol közel 170 hajó kikötésére nyílik lehetőség. A különböző hajóosztályokban minden korosztály kipróbálja ügyességét, bátorságát, rátermességét, megküzdhet a Balaton hullámaival és volantos széljárásával. Kellő tudás birtokában meg annyi vitorlás versenyen mérhetjük össze tudásunkat versenytársainkkal. Ennek szomszédságában találjuk ugye a badacsonyi hajóállomás, a kikötő, amely ugye szintén megújult, ugye nem csak a Mölő-parkja, hanem ugye a kikötőt is duplájára növelték, 9 hajóállással várja a Balaton számos nagyvárosából, mindegyekből hajókat és vendégeit nagyon sok szeretettel. Ugye a Tátika épülete is megújult, amely ugye most látogatóközpont, konferencia központként funkcionál, ugye a jegypénztár is itt kapott helyet. És ez ugye nem csak horgászni és vitorlászni lehet a Balatonon, hanem bizony itt a nyáron strandolni is, és itt városunk 4 saját strandjával, plusz 2 kertekünk szintén saját strandjaival, kényeztető vendégeit, különös marcokon napozhatunk, vagy a Fáküstönbe a pihenjük ki az éves munkafáradalmait, vagy csak egyszerűen a homokos ludókon berohanva csukbalhatunk egyet a Balaton is hullámai között, a mindenigét kielégítő szolgáltatás felett vízibiciklizhetünk, szörfözhetünk, csónakázhatunk, szappozhatunk, petángozhatunk, vagy a csoporttal részt vehetünk egy kenutúrán, és megismerhetjük a nádas sejtekét és élővilágát is. Ugye egy jobb oldalon a badacsonyi strandot láthatjuk,
ugye nem csak strandolni lehet majd a nyár folyamán, hanem ugye zenei esteket, koncerteket is tartanak majd a strand területén. Az is ugye a programfüzetben szerepel már. Ugye a település ugye korábban bányászattal, halászattal, náldozással, szőlőműveléssel, borászattal foglalkoztak az itt élő emberek. Hát ugye nagyot változott a világ, a bányákat bezárták, a halászatot megszüntették, a náldozás is úgymond kialakban lévő szakmák közé sorolódott, maradt a szőlőművelés, földművelés, illetve a háborút követően egyre népszerűbbé kezdett el válni a Balaton, illetve a Balaton felvidék, a hazai, illetve nemzetközi turisták körében egyaránt, de nagyon sokan erre a területre átnyargalva találják meg megélhetésük forrását. És egy pár gondolatot hegyünk föl, ugye a Badacsony és a környékbeli tanújegyek döntő többségében vulkánikus hegyek voltak, ekkor számos aktív és számos vulkánnal találkoztunk a térségben, idestova 4 millió éves múltra tekintenek vissza egyeink, hogy a Badacsony Sarma az aktívak közé sorolandó volt, aktivitását megelőzőleg mindegy piramist vagy egy háromszög alakú, csúcsos, kúpos hegyet kell elképzelnetek, és ugye a vulkáni működésnek köszönhetően ezen meddőréteg lerobbanva róla szép területe egykörül kialakítva a fantasztikus rakkáinkat, későbbiek folyamán a rómaiak remekül felismerve szőlővel telepítettek be. Ám ugye egy jogából feltörő forró láva, megjogalán szépen megfejve, feltorlódva, megszínálódva, olyan fantasztikus baszalt össztöbbszeri képződményeket alkotott, amelyet ugye Badacsonynál, Badacsony lábjánnyel mai napig is megfigyelhetünk. Tehát ugye nem csak ott, amelyek számos metek körbe megtalálhatók voltak ezek, és egy ugye kiváló építőnek lévén az 1900-as évek elején bányászati tevékenység indult a Badacsonyon, és így Badacsony Tomajnál és Badacsony Tördemisznél számtalan összefogott esetelnek áldozatul, sőt, hatalmas mély sebeket váltak egy oldalában. 1962-ben a természetvédelmi hatóságok ezen tevékenységet beszüntették, mondán békekben egy a fantasztikus természeti képződményt többletenné elpusztítani, szétoldani, maradjon szépen fenn az utókor számára, hogy ők is gyermekeiknek, unokáiknak megmutathassák ezeket. Bányászati tevékenység során közel 12 millió tonna bazaltot távolítottak el, csak a Badacsonyról. Közben elhagytuk, hogy az egyik kisebb családi a strandunkat, a bányás strandot nem véletlenül, mert régen ez a bányászaté volt, ugye most mindenki számára elérhető. Samarosan elérjük ugye a városi nagy strandot, a Tomait, ahol ugye majd, hogy kinéztek jobbra, a strandok mellett ugye láthatjuk ugye a Tomai-öblöt, illetve az Őshegyet és a teher kikötőt, ott jobbra előre nézve láthatjátok. De ugye akkoriban ezt a rengeteg bazaltot ugye kötőpályák segítségével csillékbe rakva szállították le egészen a vízpartig, de nem létezett az északi vasútvonal, ezzel ugye úszályokkal lakták a követ, szállították át a déli partra, onnan ugye a Földön vasúti kocsikba rakva szállították az ország különböző pontjaira, hanem későbbiek folyamán elkészült az északi vasútvonal, onnantól vasúton is történt ugye a baszalt szállítása. És ugye ennek a teher kikötőnek a torzóját, ami ugye ipari műemlékként ugye fennmaradt az utókor számára, ugye közcélú forgalmat nem bonyolít le, csak műemlékként állít a vízparton. Átmegyünk a vasúti úton, és itt jobb oldalon ez a volt bánya terület, vagy a bányához tartozó alsó lakodó volt, és ugye itt telepítettek meg a Klub Tomai Hotel, ami jelenleg ugye nem funkcionál, nem üzemel, a szép nagy területen helyezkedik el ez a hotel. A Badacsony úgy kell elképzelnetek, hogy felérünk itt a hidon, balra kitecsünk van, mint a Gulyácsot, ugye ez is ilyen szép, csúcsos, magas hegy volt, és ugye a vulkáni működés során nyert el jelenlegi formáját. A bazaltnak ugye számos felhasználási területe volt, ugye utak építéséhez, vasúti töltések megerősítéséhez, támpolok építéséhez, illetve épületek lábazataihoz használták a Badacsonyról nyert bazaltot, amelyet ugye nem elég volt
ugye letermelni, kibányászni, hanem meg is kellett formázni. Ugye pattintás módszerével munkálták meg a bazaltot. Ugye nem csak a bányászok, hanem ugye természetesen a háború követően politikai hadifoglókat is, ugye kényszer munkán, betanítva erre a munkára végezték ezt a tevékenységet. És ugye hát a bazalt felhasználási területeiről kapunk egy kis ízelítőt, itt majd lemegyünk a vasútállomás felé, és itt ezen a kis bekötő úton, ezen a torzon, ugye régen így néztek ki ugye útjaink a bazalt burkolatnak köszönhetően. Ugye régen földutak voltak, vagy a későbbiek folyamán ugye burkolták ezeket, a mozaik formában rakták le, és ugye ezeken közlekedtek szekérrel, a későbbiek folyamán gépjárművekkel. És hát ugye az épületeket említettük már, ugye ezek a megformált bazalt köveket szépen egymáshoz rögzítve, ragasztva, ugye ilyen gyönyörű épületeket alkottak, mint a Badacsony vasútállomás, ez is helyi alapanyagból készült. Balra a város színmelét láthatjuk, amely mondjuk megérhet egy újabb virágültetésre, hát ugye hamarosan majd ez is megtörténik majd. És ugye régen ilyen csillékbe hozták le a bazaltot, illetve ilyen bazaltosztopokat bányáztak el, kapaszkodtok. Olyan megyünk tovább Badacsony felé. Megvan mindenki? Oda van írva. Jó van, szuper. Oda van írva. A csapódon, figyeljetek. Oda van írva. Valaki kiesett. És akkor irány Badacsony is. A déli városrészben a fokozottan védett természetvédelmi területek lehetők föl. Ez ugye a Natura 2000-es területek, ugye a bizonyos látos területekről lévő szó, mind a hazai védett madarak, illetve az átutazó madarrajok, ugye itt megpihenve, ugye fészkelnek, illetve pihenik ki a hosszú út fáradalmait, és ugye ezeket a területeket ugye szigorúan védik. Mellettünk húzódik ugye a kerékpárút, ugye ez a Balaton megkerülő kerékpárút részeként Balatonfüredtől Keszthelyi tudunk itt eltekerni az északi parton. Ugye a tömeg esetében fel kell mennünk ugye a Róma útra, és egészen Badacsony Földemicig, ugye ott kell végig haladnunk, és ugye megyünk a Szigligettől vissza a kerékpárúthoz, és megyünk tovább Keszthelyi irányába. Ugye maga a kerékpárút hossza 210 km, és egy végig tekerhető ezáltal a Balaton. Tehát pár gondolatot Badacsony őrsről előjáróban, ugye, ahogy említettük már, ugye ez egy csendesebb nyugodtabb területrész, ugye itt a Szülőnköpények gyűrűjében ugye hétvégeházakkal, vendégházakkal, nyaralókkal találkozhatunk, és két nagyon fontos objektummal találkozhatunk itt, így az ország egyik legdinamikusabban fejlődő borászatával, Varga-Kártyújtunk szösszetével és Semek koraival, és túlzás nélkül állíthatjuk, hogy a legtöbb bort forgalmazzák a hazai, illetve a nemzetközi piacon egyaránt az évi 12 millió palackkorukkal. És a ugye Európában egyedülállóan neki köszönhetően kóstolhatjuk minden évben az év első borát, ez a legkorábban tervő bőrszülő fajtából, a Csaba-gyöngyéből készítik, és a szeptember közepén voltak procent keresett igazán borkülönlegességünket a Kft. Jó voltából. Másik látóvalunk az Ósvéd Lankányi találtó, Európa egyik legszebb termőgyűjteményével büszkélkedő Kói Algorétum, a közelmúltban vált családbaráttá, játékokkal, játszóterekkel, tanúsvényekkel, klassz borozóval, étteremmel, legmagasabb útján egy kilátóval várja a vendégeit. Ugye a hegyről is egy pár gondolatot, a háborút követően úgy vélelmezték, hatalmas mennyiségű uránkészleteket rejt a Erdélye gyomra, ezen ugye kísérleti tárnát nyitottak, olyan csekély értékű uránra tudtak szert tenni, hogy ezzel tevékenységgel viszonylag hamar fel is hagytak, és ezeket a kísérleti tárnákat megszüntették, berobbantották, és ugye a hegyen több túrautal került kijelölésre, és ugye javarészt ugye a hegy másik oldalára, Salföldre juthatunk el, és ott a hegy bölcsőjében, völgyében találjuk ugye a salföldi klassok romot, és ugye annak megtekintését követően hódíthatjuk meg a Káli-medencét. Ha bringával mennénk oda, ugye ezen az úton tovább haladva, innen a kerékpár útról letérve, itt jobbra-talra a Csigáskúti út érintésével a hegyet megkerülve jutunk át Salföldre, és kezdhetjük meg Káli túránkat. Arra kikacsunk, hogy a Tomai pályaudvart láthatjátok, a szentülesepek a kisvárdi kiáltó kosarát is kiszolgatják a hegyzetől. Nincs is. Aki most beszél minden
Tartjuk egy gyors kontrollt, megnézzük, hogy hátul is mindenkinek van-e. Kapaszkodunk majd. Egy szendvicset betoltam. Ugye nem mindig használjuk rendeltetésszerűen a vonatot, néha azért csinálunk vele más dolgokat is, mindenhogy most is. De most körözni fogunk, kapaszkodtok, megnézzük a hátsó kocsiba, mindenki megvan-e, mosolykontroll. Igen, és nem vagyok. Hát úgy látom, hogy megvannak, igen, nézzétek, csak ők is itt vannak velünk. Van egy rossz hírem, néha a különböző megmutatja magát beragad, még a két lehetőség áll a rendelkezésükre, vagy megvárjuk, ki tud az üzemanyag, hát rossz híremben találtam, de egészen egyszerűen levetjük magunkat a vonatra és futunk, a szélrózsa minden irányába, inkább ezt végzetlenül megvedve benneteket suharunk tovább Tomaj felé, és egy visszatérünk Badacsonyhoz, mármint a hegyünkhez, ahol ugye a legközkedvetett kiránduló helyként szerepel, amelyre ugye több irányba is feljutatunk, tehetjük Badacsony, Badacsony-Tovább Nemes-Gulács, Badacsony-Tördemic irányából. Ezt ugye részben gépjárművel is megtehetjük, ami a kapatos részekre még a fokozottan védett természetvédelmi területen járunk, már csak is gyalog, kb. Egy 30-40 perces túrával érik el a tetőt. Ami jó hír, tettetők viszonylag sík, ám mégsem számos vulkáni tevékenység nyoma maradt fenn, kráterek, mélyedések, dombocskák, sőt a peremrészeken ilyen bemélyedések, bemaradások, megfolyások is megfigyelhetőek. Ez ugye biztonsági okokban a túraútra úgy jelölték ki, hogy egy kicsit feljebb az erdőben, a fák is nem lehet tudjuk végigjárni, kb. 2-3 órás, kellemes kis túrával. Ezen túrán során több kilátogatva élvezhetők az elég távol festői panorámák. De mit is láthatok, hogy meg egyszer feljutottuk oda, szaladjunk gyorsan végig ezeken, de Badacsonyba felérni a déli oldalon, az benti kilátó tetejéről a lábuk előtt elterülő gyönyörű szőlőültetvények, Badacsony városrész a balatoni panorámával, szemben a fölöldal és a mellett elterülő Somogi terek látványát csodáljuk, tovább haladva délnyugati irányba, a Ranolder keresztül, Lábvihet, Badacsony-Tördemic, Keszthelyőből, Keszthelyi egység, Szigligeti félsziget a várral, illetve Szentgyörgyegy, utazás látványa, köszön vissza ránk, és hogy menetelünk tovább, nyugati irányba a fák lombok takarásából már is, a Tapolcai medence tárulkoz kerék, majd számos tanúvegyünk határól, nyugatról a Szusai hegy, északról a Halánti hegy, keletről Csobánc hegyen határolja. Tapolca medence szívében találjuk Tapolca városát, az ország negyedik legnagyobb barlang rendszerével büszkékedett, mely kettős célokat szolgál. Egyrészt egy gyógyászati, másrészt a turisztikai. Gyógyászatiban tüdő, allergia, aszmatikus problémákat büszködőknek biztosít gyógyulást, enyhülést, javulást, míg a turisztikai egy igazi kalandás csónakot kell segítségévrünk, tavas barlangról lévén szó, ezen eszköz segítsük a végjárva ismeretjük meg, ásványkincseit, kőzeteit, készségegyeit, csodás barlangunknak. Felszíne felülén a Nemzeti Gazd Geológiai Bemutató Központjába a Balaton felvidék talajszerkezetével, kőzeteivel is megismerkedhetünk, és elindult a Födegből irány a Malomtópartja, a festői környezetben egy fedelt társaságában kipihenhetjük a kirándulás fáradalmait. Közben értünk itt a délkeleti városrészben egy csomópontba, melynek közepén ugye egy szőlőrugast láthatok, nem véletlenül került ez ide. Ugye ógörög kiejtéssel Badacsony nem egyebet jelent, mint szőlőrugast, ennek apropóján építették ide ezt a kis szerkezetet, és a bringa túrára vállalkoznak több lehetőségünk is van. Ha itt jobbra elmegyünk, ugye a Tapolcai medencét hódíthatjuk meg, mert megtekintését követően Szigligeti irányába csatlakozhatunk be kerékpárutunkra. Ugye mi Badacsonyos felől érkeztünk, Külök felé csatlakozhatunk be a kerékpárútra, de itt megyünk el jobbra, hogy a Káli medencét hódíthatjuk meg, kártalan tuti, illetve Salföld érintésével. És akkor a Badacsonyi hegyen lévő túránkat nem feleztük be, ugye folytassuk tovább az észak-kelet irányba, ahol a Tördemici pályánkat fölöttövő magaslatútról. Két gyönyörű cukros üvegegyünket, a Gulácsot, a Tóti hegyet, illetve az Őrségkerész vonatát látjuk elnyúlva egészen a Balaton partjáig. Azt terül el a festői Káli medence, meg annyi látnivalójával, nevezetességével, párat meg is említenék, csinálunk egy bringatúrához, visszafelé haladva. Zánkán, a gyermekcentrum, a hadiparkban különböző hadi eszközökkel, járgányokat találkozhatnak a gyerkőcök, a maradbennük szufla a kalandparkba, kitomboltják magukat onnan irány,
Monoszló, ahol szintén vulkánikus hegyükről hegyesül élvezhetjük az elénk táruló festői panorámát. Kellőképpen megéhezve, megszomjazva, irány Köveskál, ahol a káli gasztronómia remek ételeivel, italaival megtöltetendőket, rólatott a ballagunk, ugye kővágós felé, ahol a hódító és a föltenger világával ismerkedünk meg. Kellőképpen megszomjazva, irány Kékkút, ahol a forrásvizével felfrissülve, frissen idén érkezünk el Salföldre, ahol a bányatavak, kőtenger, őshonos magyar fajú és a Nemzeti Park természetvédelmi bajorjában őshonos magyar állatfajokkal ismerkedhettek az értőcek, bátrabbak lovagolhatnak egy jót, részt vehetünk a csikós bemutatón, vagy akár lovasszekerekre ülve ellátogathatunk a Salföldi erdő mély megnyúló Pálos Kolostor templomhoz, gyönyörűen fennmaradt műemléképületünkhöz. Állítóránkat áttaláltuk itt az előtt, a szombat, illetve a vasárnaponként a világhírű Lidion kertbe, termelői piacon helyi termelők, fantasztikus termékeit tiszteletjük, kóstolhatjuk, vásárolhatjuk meg. Badacsony kalandozásukat délkelt irányba a Tomai kilátónál fejezzük be, a Tomai városát az ősi városrésszel, Tomai öböllel, a balatoni panorámával, szemmel zenguló Somogy-Idegság, illetve az előtte és mögötte elterülő Boglár színvőültetvények, napraforgó túlszal, kukoricamező, színkaval kágyát is megcsodálhatjuk. Ám de ha valaki egy kicsit cselesmőben lenne a körülnek, itt szélirányosan a hegy legmagasabb pontjára 438 méter magasra található Kisvalati kilátóhoz kell ellátogatnia, közelmúltban megújulva 17 méter magasságával, fák öngői fölé nyúlva magasodva, közel 360 fokos körpanorámát tár, oda ellátogató kedves vendégeink elé. Ha jobbra kinéztek itt a fák között, ugye a Tóti hegyet láthatjuk, illetve a Gulács hegyet is testközelből megcsodálhatjuk. És egy kis szolgálati információ, ugye a badacsonyi Kisvalati kilátóval kapcsolatban, amelyet ugye május végén lezártak. Helyén ugye karbantartási munkálatokat végeznek, ezért ugye június végéig nem látogatható. Megyünk fel. Ugye ez is egy túrautvaralunk a hegyre, itt a észak-keleti kertváros részből. Az erdőt kettészelő aszfaltos úton jutunk fel, ugye a Badacsonyra. Ugye a hegyen találjuk Köbölkő település részünket, amely hajdan bányász kolónia volt, és hát ugye bányák bezárását követően átalakult, szőlőültetvényekkel, borospincékkel, hétvégi házakkel találkozhatunk ott, és ugye odáig, legalábbis a parkolóig gépjárművel is feljuthatunk, aztán hátrahagyva gyalogosan folytatjuk túránkat a külkapun keresztül a Kékkör útvonal ösvényen a hegytetőre. Ugye is fölfelé megyünk, ha jobbra kikacsintatok, láttok ott a Tördömici bányunkon mellett egy ilyen kis völgyet, melynek balján és jobbján két panelház méretű, függő bazalt oszlopot láthatunk. Ez a külkapu elnevezésű hely, itt jön össze a Gulácsi, illetve a Tomai túraútvonal, és innen ezen a völgyon fölfelé haladva jutunk fel a hegytetőre, és kezdhetjük meg kalandtúránkat, ugye a Badacsonyon. És ugye jobbra ott a Tördömici bányudvarnak a falát is láthatjuk. Hát ha tovább mentünk volna arra, akkor ugye Premier Plan telibe láttuk volna ugye a Tördömici bányudvart is, de most arra nem megyünk el. Egy újabb Osroly kontroll, hadd nézzük mi is hátul, kapaszkodtok. Nem hagytunk el senkit, úgy látom megvannak. Na megyünk be a belvárosba, jó? Jó, eljöttünk onnan a vízpartról. És ugye a kertváros részből majd átmenünk ugye az Óváros részbe. De régen a Badacsonyon, ugye javarészt ugye legelők voltak egészen ugye a bányaudvarig, és ugye az Eszterházy család birtokai voltak ezek, akik ugye marhákat tartottak itt, illetve szőlőtermesztéssel, műveléssel foglalkoztak, és ugye ennek a majorsága ott lenne a körforgalomnál, ahol a szőlőrös láthattuk, ugye onnan indul, egészen fölér ide a Petőfi utca végéig, majd ezt is látni fogjuk fel, ugye ez a későbbiek folyamán átalakult, ugye a hegyoldalt beerdősítették, befásították, ugye a marhák már javarészt
ugye lejjebb legelőkre szorultak, és ugye a majorság is átalakult funkcióját tekintve, ugye itt működött az erdei gyermekvállalat Pepsi-Cola üzeme, majd ugye a 20. vége felé a rendszerváltás idején ezt bezárták, helyén alapították meg az első magyar borházat, ez a Szeremlei Pincészet Székházak központjaként funkcionál jelenleg. Ugye baloldalon a sportterepet láthatjuk, és ugye a véget ért a bajnokság, felnőtt csapatunk, ugye bajnok lett és magasabb osztályba lép, tehát ugye természetesen ugye az utánpótlásban is nagyon eredményesek voltak fiataljaink, de nem csak labdarúgásban, hanem kézilabdában, atlétikában, sőt a diák olimpián is ugye a döntőben megmérethették magukat, és ugye elődeikhez hasonlóan ilyen rangos kitűnő elismerésekkel, díjakkal tértek haza. És ugye nem feledkezzünk meg a lovaglásról, ugye a díjugratás versenyszámában a Badacsony Lovasport Egyesület már évek óta ugye tetőzős helyen végez minden évben, és ugye az elnök az ugye a magyar válogatott tagjaként 2 hete a görög bajnokságban a 3. helyet értek el. Ugye ez az óváros rész, ugye régen ilyen házakban laktak a bányászok, és hát ugye innen reggel ugye elköszönve a családtól, ballagtak fel minden nap a bányaudvarba, végezték napi tevékenységüket, egészen napnyugtáig, és már szinte este volt, amikor ugye hazaértek családtagjaikhoz, majd a bányák bezárását követően ezek is átalakultak családi házakká, évvégi házakká, ugye funkciójukat tekintve most ezt tölti be, és ugye itt van ez a majorság, ami most jelenleg ugye pincészetként funkcionál. Ugye innen egészen le a körforgalomig leér ez a nagy ipari terület. A gazdasági, inkább gazdasági területen is ipari. És hát ugye a turizmus tekintetében számtalanyi attrakcióval kényeztetik az itt élőket, illetve az ide látogatókat egyaránt, mely során ugye megújult főutcánk is, amely ugye visszanyerte a régi eredeti burkolatát, a bazaltot, részben egyirányosították, de kis zöld ügyetekkel, kiülkkel, kerthelyiségekkel tették családiasabbá, és az itt áttekerő bringások megállva egy pohár bor, vagy egy frös, vagy egy kagylal társaságáig kitérnék az útfáradalmait, és ugye felfrissülten, új energiát terítve folytatják útjukat Füred, illetve Keszthely irányába. A másik érdekesség ugye a Szomai túrautvonalunk, amely ugye innen a Szent Iván a Bazar templomtól indul, helyi művészünk a Kossuth és Munkácsi Díjas Udvardi Erzsébet az egyház jóvoltából keresztény szavándra futtá avanzsálódott, és a hívők mélyállított mellett imádkozás közben több állomás stációt végigjárva juttattak fel ugye a hegytetőhöz. Balra, itt a városközpontban, a Városházát is láthatjuk, mely mellett egy eredeti épületben a Helytörténeti Múzeumban ismerhetjük meg településünk múltját, történetét, használati tárgyait, eszközeit, és egy fotoarchívum segítségével időutazáson is részt vehetünk. Ugye jelenleg itt is karbantartási munkálatok folynak ugye a múzeumban, és ugye itt kapott helyet a rendelős, amely rögtön elvedésig beleérte a Balaton felvidék, Kagányi településének vendégbiztonságát vigyázzák, földön, vízen, levegőben egyaránt. Itt a déli városrészben kaptak helyet intézményeink, általános iskola, óvodat, bölcsődet, postabank, egészségház. Maga az iskolában 250 tanuló jár, és hát ugye művészeti iskolaként a képzőművészetek annyi rejtelmével, fogásával is megismerkedhetnek, elsajátíthatják ezeket, de hát ahogy ti is, ők is már alig várják ezt a pár napot, hogy végre kicsengessenek, és megkezdődjön a vakáció, a szünidő, és ugye idejük legnagyobb részét a strandon tölthessék. Ugye, már most is azt teszünk, de hát ugye a nyártól már szinte végig ott fognak lenni. Ugye most teszünk egy kis hunkot az egyirányosítás miatt, és visszamegyünk a belvárosba, és a Római úton folytatjuk majd utunkat tovább. A bringatúránk során egy kicsit megjegyezném, megszomjaznánk, ajánlom szíves figyelmetekbe a Muskátli vendéglőt, ahol ugye remek hazai ételekkel, kiváló badacsonyi borokkal és ízműves süteményekkel tölthetjük meg bennünket bringatúránk során. És itt a város szívében kapott helyet a Szent Imre Bazar templom, mely ugye helyiek összefogásából, helyi alapanyagból készült 1932-ben, ugye több száz fő befogadására alkalmas emellesleg, Közép-Európa legnagyobb kétföldű Bazar temploma, akusztikáját tekintve kiváló hangversenyeket
koncerteket rendeztek falai között, ha valaki köttek a zenei programok iránt, idén is várják meg koncertokra, nagyon sok szeretettel, itt a jobb oldalon láthatjátok, és ugye innen indult a Tomai túraútvonal, innen a templomtól elindulva, itt jobbra fölfelé tartva, ugye juthatunk föl, több stációt érünk be a hegytetőhöz, amelynek egyik állomása a Szent István király táborna, amely korábban hadifogótábor, bányászkolónia, Lemreiből varázsoltak újján művésztő tervámi alapján, ami 2014. augusztus 20-án Erdő Péter bíboros fel is szentelt, Zoltán előtt a művészünk, hogy utolsó munkáját csodáljuk meg. Innen tovább haladva, második János Pál pápa emlékhelyére látogatunk. Az első rejtegen egy baszalt kukolát rejtve találjuk második János Pál pápa életnagyságú portréját, és hogy menetelünk tovább eltető felé rálehetünk a Batasonyhegyen lévő Pálos kolostoromra, amelyet a régészek nem tártak fel, ám térképvázatok leírások alapján nekünk kell felmutattunk azt az erdőrejtekén, és ott a kalandtúrában nagyon elfáradnánk, megszomjaznánk, de találjuk egyedik forrását, a Kolostorkő forrás mindjárt Badacsonynál, Kisvadi túraútvonal mentén, Kisvadi forrás is gondoskodik arra járó turistai szomjáról, és egy pár gondolatot művészükről, a Kossuth és Munkácsi Díjas udvardi Erzsébetről, aki a helynap szerelmes rabja volt, ennek ellenére mélyen vallásos emberként részben a vallásra szentelte művészetét, számtalan kápolna és templom büszkélkedett, Zöld általa készített monumentális méretű oltárképekkel. Halált követő műterméből, mint balra a fák mögött megbújva láthatók, bejelenteni sikerültetünk el, ismerjük meg életét, munkásságát, használati tárgyait, befejezetlen művét. Ugye hatalmas oltárképeket készített, mely némelyike több éven keresztül készült, és ugye lift segítségével közlekedett a festmény mellett, ugye művészünk, ugye ez is megtekinthető. És ugye jobbra pedig a város művelődési házát láthatjuk, amely ugye közelmúltban megújulva több száz fő színház termében, ugye színjelenásokkal, filmvetítésekkel, koncertekkel, kiállításokat tették színesebbé a város kulturális életét. Jelenleg ugye a Római úton haladunk, nem életben az elnevezés, számos írásos emlék, történelmi dokumentáció, régészeti kutatás és lelet eredménye bizonyítja, hogy Badasonyban bizony jelen voltak a rómaiak, sőt, neki köszönve jutott fel a szőlőtermesztés kultúrája Badasonyba, ez a növényünk azóta is kiválóan érzi magát nálunk, számos család megélhetését biztosítván. Római út elnevezéssel illetve ez a útunk már a római időkben is létező út volt, későbbiekben bezárt közvetőes országúti szerepkörrel bírt, amíg a Balaton szabályozását, a víz visszahozódását követően a 71-es számú út vett át tőle, ezt a nagyon fontos szerepkört. A római útcsalád feladat hiány a helyieknek biztosítja nyugodt biztonságos közlekedést, illetve erről az útról több irányba is eljutatok a Badasonyra, illetve a Balatont elkerülő, megkerülő kerékpárok részeként Badacsonytól Temisztől Badacsony-Továig, ez a szakaszokat teljesíteni a távol ringásainknak, ebben az idei környezetben, és számos sportesemény helyszínenként szolgál, kerékpárversenyek, futóversenyek szakaszát biztosítja ezen útvonalunk. Régen, ahogy említettük már itt mindenhol, amerre a szem ellátott gyönyörű szülőültetvények voltak, ugye kevés épülettel, de funkciójukat tekintve minden épületek megvolt a szerepe és funkciója az ültetvény életében, és ugye a szőlősgazdák régen ilyen gyönyörű fúrjákba éltek, ugye ebből több is fennmaradt, mindegyik műemléképület, és ugye itt a mellettük lévő épület is ugye vendégházként funkcionál. És ugye a háborút követően a szőlőterületek egy jelentős részét beározták, lakóvezeti részeket alakítottak ki, ugye családi házakkal, hétvégi házakkal, vendégházakkal, panziókkal, motelekkel, hotelekkel, mindent kielégítő szolgáltatásokkal várják az itt ilyen vágyó kedves vendégeket, és ugye nagyon fontos szerepet tölt be az itt emberek életében a vallás, és ugye nem csak most, hanem régen is, és ugye ókodú szőlőbirtokos elmemesek akkoriban megengedhették magukat, hogy a vallás oltánál adozva gyönyörű szőlőhegyi kápolnákat építsenek, de ebből több is készült. Lápéhegy, Badacsony, Badacsony-Tovább, Badacsonyos tekintetében mindegyik kiváló állapotú aktív,
kisebb istentiszteletek, esküvők alkalmaiban nyitják meg kapuikat. Hát ilyen régen, hogy ne kelljen a szőlőmunkásoknak, az itt élőknek beballagni Tomajra, a szentmisére, a plébános úgy járt ki, és ugye ezekben a kápolnákban tartotta meg, ugye az aktuális szentmisét vagy illetve családi ünnepek, esküvők, keresztelők alkalmával nyitották meg kapuikat, és általában építetőjük végső nyughelyeket szolgálni, hogy a Donát kápolna, Pajer család végső nyughelyét biztosítja sírkamrájával, sírkertjével egyaránt. Samarosan élénk a legnépszerűbb túraútvonalunkat, a Badacsonyét, ugye Vendégeink Zöme hajóval érkezik, ők a hajóállomás rajta központon át, érkeznek fel a Római útra, és ugye innen a Kisfalusi érintésről lehet feljutni az erdő széléig. A videóhír a túraútvonal mentén számos étteremben, boroszókban betérvén, a fák friss a teraszokon rétegélve, pohár, görögyasz, a kétse, limonádé, zsíros kenyér, rétesek, fogácsó vagy langaló társaságában, kipihenten úgy energiát terítve várható nekik kalandtúránkat, és utatott fel a hetetől, és kezdhetjük meg ugye a túránkat a Badacsonyon. Adós Malasz, amely látnivaló, ugye szomszédos településig egy babaslatát találjuk, a Szigligeti várat, kiszomulva megújulva hívóban csalogat bennünket, történelmi időutazásra, megismerjük a vár dicső múltját, összemorú végét is. Maradt a várjátékokkal, showmász bemutatóval, jász bemutatóval, neves eladóviszekkel, egyetesekkel, egészest és koncertekkel várják a várba látogató, széles, nagy érdemű. És akkor egy pár gondolatot a Horvadékről, mely ugye 1500 hektáron terül el, ez ugye a Révföldtől Erdelicsig értendő, de beletartozzak. És ugye az osztály figyelembe véve a terep és a tombazat viszonyokat, a Kóber rendszerű ültetvényeiket úgy alakították, hogy a gépütáfolgával legkönnyebben, leghatékonyabban művelhető, kezjelhetőek legyenek. Hát a felsorunk tekintetük el elfelejtő tavasz irányába hagyománytisztelő modern, mai napig is nincsel történik a szőlőtermesztési művelése, annál különlegesebb nemes vaporokat elvezáltak belőlük. Itt a Badacsonyban elsődlegesen fehérból szőlőfajtákat találkozhatunk, mint például a szólaszűzők, a muskatál, székabarát, tékelő, a rózsatól vagy a zeusz, a piac igényekhez igazodva számos újdonsággal, vörös borokkal, rozékkal, habzóborokkal, kosmókkal, illetve gin különlegességekbe is belekóstolhatunk már. És ugye ennek a Badacsonyi borvidéknek az égköve gyöngyszeme itt Badacsonyban található, a MATE Szőlészeti Borászati Kutatóintézet központja, illetve az ezt körülhatároló 8 hektáros ültetvény, amit itt jobbra láthattok. Ez korábban Nikos Ferenc kormánybiztos birtoka volt, amelyet 1951-ben államosítottak, és ugye során került ide kutatóintézet. Az érdekessége 1939-ben az amerikai stábnak köszönhetően itt fogadták részben első magyar hangosfilmet, melynek címe Csak egy kislány van a világon, Járópár főszereplésével. A kutatóintézet életében 70-es, 80-as években történt gyökeres változás, áttörés. Ültetvényüket átalakították hatalmas föld munkával, ilyen teraszossá formálták, belülták, ezen teraszokon a tájvidékre jellemző szőlőfajok kerültek, kiültetésre. Minden teraszon más és más szőlőfaj, más és más technikával történik a termesztés, kutatás, próbálják a betegséget könnyelenállóbb, legtermékenyebb szőlőtökéket kitermeszteni a borász társadalom számára. Tartunk egy gyors mosolykontrollt, elmennek a bringások, integetünk nekik, megkapaszkodunk. A nézzemi újság hátul, nem adtunk el senkit, tudjátok, megvették, után. És a közöletben nem csak nektek kell iskolába járni, hanem ugye a borászoknak is. És hát ugye a Kutatóintézet jó voltából elsajátították a szőlőtermesztés legújabb módszereit, technológiáit, innovációit, növényvédekezés legújabb szereivel találkozhattak, és a borkészítés tudományában is nagyon sok hasznos új információval, tudással gazdagodva kérhetek ez a szőlőbirtokaikra, ahol kamatoztatják a megszerzett tudást. Ez nem csak a borászoknak ejti rablárkány szépsége, hanem a művészetet is. Kezdjük a sort egy katonával, akit Kisfaludi Sándornak hívtak, ki nem mellesleg Junior Tipre és Sármöld hírébe járva, ebben meghívást kapott Badacsonyba, Szegedi Ignác Zalamegyei Alispán szőlőbirtokára egy születve,
és a szület alkalmával ismerte meg Szegedi Rózát, akik első látásra egymásba is szerettek, Gyűjjönbe sokat említeket óriázott randevúra invitálta a hölgyet, közösen hódítsák meg értető, na és persze egymás szívét. Tudajú során egy tisztás egyben asztal méretű, szív alakú sziklára leülve, élvezték a pazar kiáltást, egymás társaságát, felelátnádoztak a majd egyszer netán összeáldosodának, milyen nagy szerelemben, boldogságban élnének. Hát képzeljétek meg, az így is történt, és ebből született egy legenda, ezt a sziklát Szegedi Róza után Rózsakőnek nevezték el, és a legenda úgy tartja, hogy erre a sziklára egy lány és egy legény, által a Balatonak ráülvén, megfogják egymás kezét, mélyen egymás szemébe néznek, önök külsőre fogadnak egymásra, még abban az esztendőben egybe kelnek, és örökké boldogan fognak élni, a legenda szerint. Kismerődi házasságát költően a katonamundért levetvén, szőlőműveléssel, garászkodással, írással kezdett el foglalatoskodni, és kinetástagi búzsájának Szegedi Rózának itt számos, szerelmes verses költeményébe vált, Rózák egyik leghíresebb poétájával, melyre Szegedi Róza miként válaszolt volna, hát nem Facebookon, Messengeren, WhatsAppon vagy bármilyen, a hagyományos oldalon, papírra dolgozott gondolatait, ismeretek meg őt is, mint nagyon híres írók, de más híres írók is megfordultak településükön, mint például Csukás István, Keresztény Dezső, Tamás Járon, Basalben, vagy Katai Sándor, aki a Badacsony egyenlejétől sajtotett, és a múlt század 50-es éveinkben írta meg szerelmi drámáját, egy címe Házas sziklák alatt címet viseli, 56-ban meg is filmesítették, itt Badacsonyba forgatták meg híres film klasszikusunkat, Sotai Bénnel a főszerepben, szóval film klasszikusokra járva nem ment a másik filmtöltőt remekük mellett, ez nem más, mint a Lilian című szerelmi vígjáték, amelyben Arasival egy vándorszólítással főhőseként Balatonfüreden szerelembe esett egy nemes hölgy irányába, és egészen Badacsonyig a Szegedi Rózános irodai kellett eljönni, és újra látassa, szívre választotják, imádassa, szeretesse őt, és az ő szerelmi címadásait fogyodalmai koncertetje más híres film klasszikusunk, melynek rendezője nem más volt, mint Makkároly, de a filmek forgatását követően annyira helyén szerelmesévé rabjára vált, szőlőbirtokot vásárolt a Badacsonyon, és egészen haláláig nyugdíjas éveit itt töltötte körünkbe. Rendszerűen Misének Alcsbácsi személyesen túlvérőbá és elragott ember volt, Isten nyugasztalja. És erős maradtam egy festőművész, aki a Balaton